De azt is lehet szerintem, hogy magát ezt a felületet csak egyszerűen megtöröd itt-ott. Aha. Kellene olyan kép, ami egy kicsit nagyobb perspektívában mutatja ezt a hyperloopos dolgot. Kell egy olyan, ami ugyanígy azt nagyon szépen bemutatja, hogy milyen, amikor normál setupban megy ez az autó a városban. Mivel renderelted? Így vegyes technikával készül, ez is olajvászon, vegyes technika. We are not only designing physical things in the future anymore, we might design digital things as well, because the future will be digital. Car design is happening so much and so fast, and we are now living in a decade of changes. I mean, the whole world is changing. Minden formatervező mögé néz a tárgyaknak. Mindig megpróbálja megérteni, hogy mi az oka annak, hogy ez így néz ki, mi az oka annak, hogy ennek ez a funkciója, és mi lehet az egésznek a keletkezés története. Végignézzük a formát. Ez nagyon jó nézet. A designernek nagyon fontos, hogy egy tiszta célja legyen azzal, amit megtervez. Neki meg kell mondani azt, hogy igen, én ezeknek az embereknek akarok autót tervezni. Az autótervezés, vagy ha úgy vesszük járműtervezést, tehát minden, ami mozog, azok a dizájnnak talán a legkomplexebb területei. Minden tárgy képvisel érzelmet. Abban a tárgyban is van érzelem, amit abszolút funkcionálisnak terveztek. Erre tökéletes példa a szüleimnek a kenyérpirítója. Nem is romlott el, csak már előregedett egy kicsit. Nem akart ez a tárgy tetszeni egyáltalán. Használtuk és megszerettük. És akkor vettek helyette valami olyat, ami pont szembe jött, akcióban volt. Abban a pillanatban vettem észre, szerintem lehettem 16-17 éves, hogy itt megbomlott a rend a konyhában. És akkor az ember elkezd azon gondolkozni, hogy jó, oké, mitől nem olyan jó? Hát, amiért nem olyan jó, mert ez nem egy időtlen dizájn. Mindig éreztem, hogy valami vizuális dologgal akarok foglalkozni elsősorban. Vagy vizuális, vagy valami technikai. Valamikor 16 évesen talán voltam egy diákcserén Dániában. Az mondjuk eleve hatással van az emberre, az a környezet, de ott Louisianában, a Museum Shopban vettem magamnak egy könyvet, ami az volt rajta, hogy Icons of Design, ez. És igazából ez egy 20. századi design gyűjtemény, ami ebben van. Engem itt döbbentett az meg, hogy igen, oké, tehát amit tudunk, hogy igen, jó design az IMS-nek az alumínium széke, de hogy ugyanígy jó dizájnnak számít a Sony Walkman is, ami mindenhol ott van körülöttünk, vagy volt akkor körülöttünk, most már nyilván egy picit más, de ugyanígy a Tamagotchi is egy fantasztikus dolog. Ezek mind-mind történettel, izgalmas keletkezés történettel rendelkeznek, és ezeket mind valamilyen tervező tervezte, hívta életre. És én azt hiszem, hogy akkor tájt jöttem arra rá, hogy én termékeket szeretnék tervezni. A névadónk Mollinegy László, ő egy nemzetközi távlatokban gondolkodó alkotó volt, és legkésőbb akkor, amikor a MoMA felvette az ő nevét. Ez az egyetem amellett is elkötelezte magát, hogy nemzetközi távlatokban szeretne, mint intézmény is gondolkodni. 2006-ban felvételiztem a MoMA-ra.
2011-ben és 2012-ben gyakornok voltam a Mercedes-Benznek a busz részlegénél, az Evo busznál, Ulmban. Ugyanúgy Danival együtt voltunk ott gyakornokok. Annál jobb tapasztalatot igazából nem lehet szerintem szerezni, mint hogy az ember elmegy egy design stúdióba, és ott élő feladatokon keresztül tanulja a szakmát. Ez a stúdió, ez bizalmat szavazott nekünk, hogy szponzorálják a diplomunkánkat. És nekem ebből egy elektromos városi autonóm busz készült el. Ez kifejezetten belvárosi vonalakra szánt busz, kis sebességgel, szűk utcákban, fordulékony kialakítással, gyors utascserével. Ez egy olyan terv volt, ami tulajdonképpen minden olyat egyesített, amivel akkor a technológiai vívmányok így egészé tudtak tenni. Ez egy sikeres diplomamunka volt. Egy barátságos valami, ami úgy tűnik, hogy figyel a környezetére. Talán ez volt, ami az egész formatervet leginkább vezérelte. Amikor elkezdek tervezni, abban egyértelműen azonnal benne vannak az érzelmek. Benne van az, amit én gondolok erről a problémáról, amit éppen próbálok megoldani. Benne van az is, hogy én mit gondolok azokról, akik majd ezt a terméket használni fogják, vagy meg fogják venni. Benne van az is, hogy mit gondolok arról, hogy ennek a terméknek mi kell, hogy legyen az életútja. És ez mind-mind, ez a sok minden, azzal a plusszal, ami személyes, és amit én, mint tervező teszek bele, azzal együtt fog egy komplett esztétikát, egy érzelmi töltettel komplett tárgyat létrehozni. Jó dizájnok azok mindig csapatban készülnek. Laufer Feri barátommal, akivel egy évfolyamban jártunk a MOMÉn, már elkezdtünk az egyetem alatt kisebb munkákon dolgozni. A MOMÉra abszolút az a fajta romantikus, idealizált kép vitt, hogy gyerekkoromban szerettem autót rajzolni, és rájöttem, hogy baromi izgalmas dolgokat lehet csinálni. Ez a szín, ez megint csak egy tök jó szín szerintem, aminek egész egyszerűen csak rossz volt a marketingje az utóbbi 30 évben. De nekem ez nem tetszik. Azt láttuk, hogy így eléggé egyre jár az agyunk, hasonló képünk van arról, hogy milyen tárgykultúrának kellene körbevenni minket. 2012-ben, amikor végeztünk, akkor elhatároztuk, hogy csinálunk egy céget, és akkor egy év múlva eldöntjük, hogy ennek van-e így értelme. Abban a pillanatban ez gyakorlatilag olyan volt, mint egy házasság. Fél éven belül ott volt kiírva az ajtónkra, hogy Flying Objects Kft. Na nézd, így áthúzod rajta. És ezt elosztottad ívre? Andris nagyon vágja a trendeket, nagyon tájékozott, olvasott, van egy olyan érzéke, ami kell ehhez a szakmához, és ez sokszor tovább lendít projekteket. Hogy menjünk kifelé? Az jó. Az Andris a MOMÉn oktat, nem véletlenül, mert ő egyébként nagyon jól kommunikálja azt, amihez ért. Fölülről. Tehát, hogy nem jön ki, hogy ki jön belőle. Mi próbálunk víziókat felvetni, vitaindító projekteket elkészíteni, amik valamilyen módon legalább a diskurzust ezt mindenképpen elindítják. Na, egyébként ez egy tök jó nézet, igen. Abszolút. Danival összehoztunk egy nagyon jó csapatot hallgatókból, ami egy ilyen szépen, ilyen gördülve fejlődő csapat. Ez egy kicsit olyan, mint a homositából vett tisztácsa. Igen. Nagyon szépen rá tudunk erősíteni egymásnak a gondolataira. Két hasonló, de mégis különböző nézőpontot képviselünk. The program was initiated by Professor Stefan Lengyel. Professor Lengyel is still active consultant of the program, and now he is Professor Emeritus of MOME. Stefan Lengyel, hát ő igazából a legmeghatározóbb tanár, akivel én valaha találkoztam. Das war mein Diplomarbeit und da fuhr er auf dieser Linie. Und das war die Prototyp, der wurde 30 Jahre lang noch gebaut. Thank you very much. Mögötte egy olyan designeri tapasztalat és olyan akadémiai tapasztalat van, amiből, hogyha az ember eleget összeszed, amit eleget hagy, hogy magára ragadjon, akkor az bőven elég egy karrier beindításához. Az a mondata, hogy a design az a terméknek a lelkiismerete, talán az a legfontosabb. És
Talán ez az, ami nagyon-nagyon jól reflektál arra, hogy egy designernek mi a feladata, és hogy egy designernek mi a felelőssége. Ez a Braunnak az egyik első kávéfőzője volt. 1970-71 valahogy így adták ki, ez a KF21-es modell. És ezt a kávéfőzőt egyébként Florian Seifert tervezte, aki Essenben végzett még a 60-as években, és Stefán Lengyel tanár úrnak volt tanítványa. Úgyhogy ennyi közös van bennünk. Van az egyetemen egy nemrég létrejött ösztöndíj program, a Stefán Lengyel kiválósági ösztöndíj, aminek az első kiírásában én ösztöndíjas lettem. Kitaláltam, hogy én akkor Szíriába tervezek, a szíriai polgárháborús környezetbe tervezek egy járművet, ami egy ilyen 4 keréken guruló mobil egészségügyi központ, egy olyan kamion, ahol a lakosságot, hogyha oda mennek a háborús sújtott övezetbe, akkor biztonságban tudják ellátni. 2002-ben indult az első járműtervezési feladat. It's a great 20 years history what we are having. It started off almost like a startup in a garage in the very old building here. The facility was not yet and by far not what it is today. Ez a program az úgy zajlik, hogy fél évről fél évre van egy új projekt. Ezeket a projekteket a Mercedes vezető designereivel együtt végzik a hallgatók, az ő konzultációjuk segítségével. Látszik? MoME is preparing the students with this embracing the future. I think MoME will also deliver some very good designers for the future. Mercedes nem pénzzel fizeti ki az elvégzett munkát, hanem elképesztő mennyiségű menedzsment idővel, tehát a Mercedes vezető tervezői, design főnökei, azok 2-4-6 hetes időközönként személyesen töltenek időt a hallgatóinkkal. The current team, also Daniel and Andras, they brought a new energy into the whole cooperation. A kulcskérdés jövőben a járműgyártás számára az, hogy hogyan lehet fenntarthatóvá tenni. I think the future designers, they have to go beyond. So if you ask me what a future designer should bring, he should bring a very good understanding. What is a social economic context? What is a geopolitical situation? Where do you imagine your things? When I see the development in the future of tech and industries and stuff, I think designers will really make the difference, and therefore it's also a job that has a great future potential. You've seen many cars that were done in virtual reality. This is what we call reality. I believe car design is something that has a bright future. And if I just look around here, that campus, I mean, this is also a proof. Egy autónak a formaterve az valahogy hat ránk. Egy autó az egy avatar tulajdonképpen, ezt sokszor mondták már. Ami minket körülvesz, amikor az úton vagyunk, ezt látják belőlünk. Egy ilyen autó az nagyon nagyban árulkodik arról, hogy én mit akarok magamról mutatni. Akár azt is akarhatom mutatni, hogy én nagyon büszke vagyok az autómra, de azt is, hogy egyáltalán nem érdekel az autóm. Ennek mégis kellene valamilyen autószerű orr, hogy az autószerűségként lehessen értelmezhető. Meg tudjuk nézni a másik állapotát a kocsinak? Ez a kocsi, ez egy Fiat Panda. Ez az egyik kedvenc autóm, az őszintessége miatt csodálatos szerintem. Giorgetto Giugiaro tervezte valamikor a 70-es évek végén, 1980-ban mutatták be, és ő maga is hűtőszekrénynek becézte. Talán azt tesz valami design ikonnál, egy autót is, de akár bármilyen más tárgyat, azt tesz design ikonnál, hogyha nagyon sokan használják és nagyon sokan szeretik. Amit terveznek a hallgatóink, azok az autók, azok nem holnap fognak piacra kerülni, amit az aktuális divat szerint
kellene megtervezni, hanem egy vízióként kell rájuk tekinteni, ami 30 évre előre van. Our goal is to design world's most desirable luxury cars. That's our claim for Mercedes. And we need people who help us to do this. You know, this is not science fiction what we're doing. At the end, we're doing cars, we're selling cars, we're building cars. These students, they came to us to learn something, and we got from them some contribution on the detail design that we're working for. So also in that point of view, we have a good benefit at Mercedes-Benz Design. Like it's almost like an account, like a bank account. We pay in them with education here at school and of course from ourselves, and then we get back a highly talented creative background. So that's a win-win situation. Hunfalvi Andris, ő egy kicsit megtestesíti azt, ahogyan a jövő egyetemén az oktatókat az ember elképzeli. Egyrészt van egy működő saját praxisa, az azt jelenti, hogy egymás után veszi át a nemzetközi elismeréseket, díjakat saját területén alkotóként, gondolkodóként és új dolgok létrehozójaként, és mellette anélkül, hogy csupán a saját örömére alkotna, tudását hétről hétre és napról megosztja a következő generációval. Every design aspect has an intellectual part as well, right? It's a thinking process. Az alkotói környezet az fontos, hogy designernek kell az, hogy azok a tárgyak vegyék körül, amik inspirálják. Ez egy nagyon fontos mondat Massimo Vignellitől, ami úgy szól, hogy egy designer élete az egy harc a csúnyaság ellen. Nekem nagyon-nagyon tetszettek nagyanyámnak a sószórói. Ez két kicsit homokóra-szerű sószóró volt. Fogalmam nem volt róla, hogy kitervezte, kigyártotta. Egy ilyen kis csónakszerű, krómozott tálcán volt a sószóró meg a borszóró, és nagyon jó volt őket megfogni, meg ilyen nagyon kedves, de közben baromi funkcionális tárgyak voltak. Szóval valamikor nagyanyám még a német rokonoktól kapta, tudom, 80-as években, lehet, hogy még régebben, és én erre sokkal később, már talán az egyetemre jártam, akkor eszméltem rá, hogy hát ez egy Wilhelm Wagenfeld féle sószóró, amitől az 50-es években tervezett. Wagenfeld egy Bauhausban végzett, nagyon-nagyon nagy hatású designer volt. És amikor én erre rájöttem, akkor úgy meglepődtem rajta, hogy milyen jó az, hogy én ezt nem tudtam. Ez csak egyszerűen egy jó termék, amit örömmel használ az ember akkor is, hogyha nem tudja, hogy ki tervezte. Ez a különbség egy ilyen tárgy között, és egy olyan tárgy között, amire azt mondjuk, hogy design tárgy. Kapunk egy megbízást, akkor leírjuk a szerződésbe, hogy mikor mutatjuk az első koncepciókört meg a megrendelőknek. Mondjuk azt, hogy 3 hét, 4 hét. A tiszacipővel, az első körrel tulajdonképpen egy hét után megvoltunk. Az annyira beszippantott. Van mindenkinek valami emléke vele kapcsolatban. Ha más nem, akkor csak nem tudom, a régi képeken az apján ott volt ez a cipő. A design az mindig arról szól, hogy végső soron azt meg kell valósítani. És hogyha tudjuk előre, hogy milyen technológiával készül, akkor az nagyon komoly muníciót ad a designernek, hogy abból a technológiából kihozza a maximumot. Tehát például tudjuk, hogy például a cipőnél milyen talpat akarunk használni, vagy milyen anyagokat akarunk használni, az már nagyon sokat segít. És akkor ezeket az információkat, ezeket a formatervezőnek szintetizálnia kell. És a legjobb érzés az, hogyha olyan emberen látom, akire azt mondom, hogy ennek jó ízlése van. Egy repülőgépben szerintem az a csodálatos, hogy ezen nem dolgozott designer, legalábbis a formáján. Ezen nem designerek dolgoztak, hanem ezen mérnökök dolgoztak. Ez egy csodálatos mérnöki terv. Amit ehhez a designer hozzátesz, az például
a festése, az a branding, ami rajta van. Ez egy Boeing 737-es, egyébként megtervezték valamikor a 60-as években ezt a formát, és mai napig tökéletesen működik. Na, halló, srácok! Jó. Sziasztok! Mi van Stuttgartban, meg Lyonban, meg Torinóban? Lyonban minden szuper. Olyan, amire számítottál? A gombtól az ülésig dolgozom szinte mindenen, és én nagyon szeretem. Na, szuper. És Boti, mi a helyzet Torinóban, Suzuki-nál? Ugyebár Torinóban elég sok design stúdió működik. Itt minden az autóipar körül forog, tehát tulajdonképpen olyan, mint Stuttgart, csak olasz. Mi van most ott Stuttgartban? Én vizualizálom a terveket, illetve hogyha úgy van, akkor bele is folyok a tervezésbe is. Rengeteg Porsche-s projektünk van, rengeteg Mercedes projektünk van. Te vagy a látványtervező divízió. Visszagondolva a szupermotóra, mit csinálnátok rajta másképp? Egy ilyen folyamat után már sok felesleges múltot már meg tudna spórolni az ember szerintem. Maga a végleges kis pici részletekre talán több időt hagytam volna így most. Szerintem többet kellett volna és hosszabban kellett volna a mérnök csapattal még beszélgetnünk az elején. Nekünk azért viszonyatosan fontosak, mert ugye ők azok, akik megvalósítják azokat a gondolatokat, meg terveket, amiket designerek megálmodnak, és viszonyatosan sokat lehet tanulni tőlük. Tegyük hozzá, néha azért kell fordítógép. Ja, hát igen. Hogy a mérnök megértse a dizájnert. Én nagyon sokszor döbbentem arra rá, hogy én gondoltam egy megoldásra, és a gépészmérnök kollega pedig egy 1000-szer jobbat mutatott nekem, amitől tulajdonképpen szintet lépett a design. Nagy tisztelettel köszöntök mindenkit a Projekt Supermoto ünnepélyes bemutatóján. A Projekt Supermoto egy koncepció, amely a Kecskeméti Neumann János Egyetem és a Boholi Nagyművészeti Egyetem közös fejlesztése. Ez a motor a teljes fenntarthatósággal készült, mind a formatervezés, mind pedig a műszaki megoldások tekintetében. Szeretném a színpadra hívni a mögöttem látható Supermotónak az alkotóit mindkét egyetem részéről. A külső dizájnt, amit a Momir kollégák terveztek, azt itt egy kompozitban sikerült megvalósítani. A Momés csapat következik, a tervezőket várom ide a színpadra sorrendben, és a projektvezetőket, oktatókat, Rupper Dánielt és Hunfalvi Andrást. Azt az összhangot akartuk megteremteni, hogy egyrészt a Supermotónak a sportossága, dinamikája benne legyen, és legyen egy laza, urbánus karaktere. Az a két egyetem meg tudta mutatni azt, hogy hogyan tudunk egy világszínvonalú dizájnt egy világszínvonalú koncepcióban implementálni. Mindenki fél egy picit a másiktól, hogy úristen, a mérnökök azok biztos nagyon kockák, a designerek azok olyan művészlelkek, de ez nem így van. Tehát egy jó tervező és egy jó mérnök az nagyon jól tudja egymást inspirálni. Az egyetem csapata az ilyen távlatban és ilyen összetettségben először dolgozott együtt egy mérnök csapattal, egy művészeti egyetem és egy mérnök egyetem először dolgozott együtt ilyen szorosan. Nagyon régóta vágyott a MOME arra, hogy ilyen együttműködések legyenek. A design az tulajdonképpen az, hogy megtervezzük a környezetünket. A jó design az pedig az, hogy jobbá tesszük a környezetünket azzal, hogy megtervezzük. Nord Complex, amivel legutóbb Red Dot Design díjat nyertünk, azért is volt nagy teljesítmény, mert nagyon jól kellett kiismerni azokat az embereket, akiknek az életére ez hatással lesz. Amelyik irányba támadsz, megmondja a szín, hogy melyik lábbal lőhetsz gólt. Menjen a játék!
Ilyen esetben egy csapatsportokat támogató rendszer, vagyis az edzőnek a szerepét egészíti ki, a pszichomotorikus képességeket javítja. Zöld kapura lila csapat rúghat gólt, lila kapura zöld csapat rúghat gólt, tehát állandó figyelmi kényszer van a játékosokon, és állandóan fönt kell, hogy legyen a fejük, hiszen állandóan változik a helyzet. Némileg patinásodik idővel. Ez kb. Azért van, hogy szétrúgják. Egyébként, ha innen megnézed, olyan, mint hogy nem is lenne tárgy, csak az az X. Ezt úgy határoztuk meg, hogy radikális funkcionalizmus. Klasszikus értelemben véve lehetne azt mondani erre, hogy nincsen benne design, de valójában egyébként van. Minden egyes rádiusza úgy van kialakítva, hogyha ez feldől, elrepül, akkor ne sértsen meg senkit. Ne törjön el, hogyha esetleg nekiütődik egy focikapunak, amikor megbikázzák egy labdával. Annak semmi értelme nincsen, hogy tervezek valamit csak úgy, lárpul lár. A korlátok azok rengeteget segítenek. A leggeniálisabb dizájnok azok abból alakulnak ki, amikor nagyon-nagyon sok a kötöttség. Az a jó, hogyha az ember úgy tudja az érzelmeket belecsempészni a formaterveibe, hogy az ne ordítson. Tehát nem kell hangoskodni. Neked nem túl gicses? De, abszolút gicses. De helye van ennek a gicsnek. Ez organikus dizájn, ami a természetből vette az inspirációt. A természet azokat alkotja formailag, amire feltétlenül szükség van. Tehát funkcionális. És akkor nem gicses, hogyha ennek funkciót adunk. Nekem bejön, de csak úgy, hogy itt van mellette az összes brutális felhőkarcoló. Tehát, hogyha ezt leraknád a Városligetbe, az sok lenne. A felhőkarcolók is egy picit olyanok, mint amikor egy budapesti külvárosban egymást próbálják túlharsogni a családi házak. Kegyetlenül kritikusak vagyunk. Egészében baromira rendben van. Csodálatos az egész. Egy természeti jelenség nem tud gicses lenni, hiszen maximum abból csinálsz valamit, ami aztán gicses lesz. Amúgy, hogy lemegy a nap, az nem gicses. Onnantól gicses, hogy ezt lefotózzák. Ha én ezt lefényképezem, bekeretezem és kiteszem a falra, onnantól kezdve az már gicses. Tulajdonképpen ez egy jól megtervezett címerállat. Mítikus csodalény design. Ez azért brutál, tehát a Transformers filmekben nem látsz ilyet. A legutóbbi Red Dot, amit nyertünk, a Nord Complex dizájnjáért kaptuk. Ez egy olyan dizájn, aminek csak egy része maga a formaterv, a másik fele az egy nagyon komoly applikáció. Én egy picit most úgy látom a jövőt, hogy sokkal kevésbé tárgyakat, sokkal több digitális felületet fogunk tervezni. Azt fogjuk kitalálni, hogy hogyan lehet valamilyen komoly értéket teremteni, anélkül, hogy abban bármi is tárgyasulna. Szerintem alapvetően a jó dizájn az az, amitől jobb lesz az életünk, ami emel az életminőségünkön. A díjak szerintem akkor fontosak, hogyha az ember fel akar kerülni a térképre. De valójában sokkal nagyobb öröm az egy designernek, hogyha sokan használják a termékét, mint hogyha kapott rá egy flashnyt, majd aztán utána nem vette meg senki. Nem olyan rossz harmadszorra. Az biztos, hogy 7 évvel ezelőtt, amikor az első Red Dotunkat átvettük, akkor azért megvoltak még az ilyen fiatal designeri világuralmi terveink. Igen, és azokat végrehajtottuk. Azokat végrehajtottuk. 2 év múlva itt ennél a padnál találkozunk. Aha.